Sej a mi lobogónkat fényes szelek fújják, sej arra az van írva, ilyen a szabadság. Kellemes délutánt kívánok mindenkinek, elvtársok és elvtársnők, remélhetőleg a hang is teljesen jó, és rendben is vagyunk vele. Ez itt a Workers and Resources Soviet Republic, vagy ahogyan csak nagyon sokan nevezik, a szovjet játéknak a második része. Az előzőt azt nagyon sokan kedveltétek és szerettétek, úgyhogy ez mindenképpen folytatásért kiáltott, meg hát azért is, mert hogy nagyon sok felfedezni való van még ebben a játékban. Itt van nekünk egy köztársaságunk, amit már elkezdtem az előző alkalommal. Ez lényegében egy ilyen tutorialbe oltott kampány game, tehát igazából kicsit útmutató, kicsit kampány is, de van egyébként ezen felül is egy útmutató, amely lépésről lépésre bevezet a játéknak a rejtelmeibe, tehát itt lehet látni a tutorials. Ez a kampány, amit kezdtünk, ez már ennél egy fokkal profibb, illetve egy fokkal nagyobb hozzáértést kíván. Természetesen megint látjuk Kassának a képét, ugye mondtam, hogy kassaiak valószínűleg a fejlesztők, és akkor itt van a mi kis celdányunk, amit lehet, hogy majd én át fogok nevezni, még nem tudom, hogy hogyan, de valahogy majd ez remélhetőleg működni fog. Itt vannak a feladataink, ez az Europa Universalisból, ez a feladatfa, ez talán ismerős lehet sok mindenkinek. Az előző alkalommal mi is történt? Az előző alkalommal az történt, hogy lefektettük az alapjait a városnak, megalapítottuk a mezőgazdaságot, itt mutatom is, nagyon csinos kis szofhozokat csináltunk, itt éppen már érik is a búza, most november hónapban vagyunk, az évszakok változása egyelőre még ki van kapcsolva, ez nem véletlen, mert ez egy komoly nehezítést jelentene, hogyha ez ténylegesen be lenne kapcsolva, akkor konkrétan tényleg meg tudnak fagyni az emberek, majd idővel egészen biztos, hogy ezt be fogom kapcsolni, de ezt majd csak idővel. Annak ellenére, hogy most már 20 akárhány órán van a játékban, még azért ezzel óvatos lennék. Ezen kívül elkezdődött az élelmiszertermelés, elkezdődött a ruhatermelés, itt még van egy ilyen, amit majd ki lehet oldani, de ez csak akkor ezt a feladatot, hogyha már disztribúciós irodánk, magyar nevén elosztási központunk, vagy logisztikai központunk az van. Abban az esetben lehet majd ezzel bármit is kezdeni, valamint megoldottuk az egészségügyet, a kórházakat, a rendőrséget, illetve felépült a szovjet egyetem is. A szovjet egyetem az Celdánynak ezen a részén található, és hát itt pedig azt lehet látni, hogy ide olyanok jönnek, akik a párthoz hűek, hű pártkatonák, és éppen ezért megfelelően tudják képviselni dicső szovjet köztársaságunkat, és ezzel együtt pedig egy nagyon jó fejlesztéseket is lehetett kioldani, tehát hogyha itt megnézem a fejlődési fát, akkor elég sokfajta dolgot lehet még nekünk kioldani. Kicsit szerintem bénácskán van ez a fejlődési fa, de ezt engedjük el, viszont a disztribúciós központot, vagyis az elosztási központot, az nagyon jó lenne, hogyha ki tudnánk fejleszteni, és ennek következtében pedig akkor majd tudjuk csinálni a további feladatokat. Nos, ez a helyzet. Most tehát már nem az alapoktól indulunk, hanem már nem azt mondom, hogy félig kész, mert hát ez hatalmasra lehet építeni, akár már ezt a várost is, de úgy általában véve az egész birodalmat, mert hogy a térkép az hatalmas, tehát így, hát így ekkora. Tehát így ez ilyen
ez valami iszonyatosan nagy, és úgy látom, hogy még más szovjet köztársaságok is vannak itt, Telos, Lilliputium nevezetű köztársaság, vagy lehet, hogy ez egy külön köztársaságot alkot. Minden esetre ezek már létező városok. Hát, ha jól látom, ettől a lehető legtávolabb sikerült leraknom az első városomat, Celdányt, de itt van ez a Proverbiám, ez inkább csak egy ilyen elosztóközpont, ez a Straton pedig hát nagyjából egy ilyen Salgótarján nagyságú, vagy még akkora településsel, rétság kb. Ez, ami piros csillaggal van jelölve, ez jelenti a baráti országokat, ez pedig itten a mocskos imperialistákat, ahol, mint tudjuk, azért festették annak idején sárgára az Amerikai Egyesült Államokat, mert hogy ott annyira éhesek a gyerekek, hogy már sárga a szemük. Legalábbis az akkori propaganda ezt terjesztette, és akkor itt van a mi kis Celdány településünk, és már lehet, hogy ez menet közben alakult ki, ezt nem tudom, de például itt van már ez az Avriu, ahol egyébként még templom is található. No, a templommal egyébként az a helyzet, hogy közben utána jártam, nem lehet templomot építeni, mert hogy korhűk vagyunk, hát a kommunisták, illetve a szocializmus, de mondjuk őket csak kommunistának, azok bizony üldözték a templomokat, és így a vallásnak minden fajtáját is, de azért, ami volt, azt megtűrték. Tehát, hogyha valahol a városban magától kialakult, vagy maradt még templom, akkor azt nem feltétlenül rombolták le, mint például itt is látható. Hey, good afternoon, how are you? The voice is okay. Hanem meghagyták, okay, thank you very much. I hope you will enjoy this stream. This is the Soviet Republic. És nem feltétlenül rombolták le ezeket a templomokat, hanem meghagyták úgy, ahogyan ezek vannak, és ennek következtében viszont mi új templomot nem tudunk építeni. Nem is húznám az időt, hanem nézzük a feladatokat. A következő az az, hogy szenet termeljünk. Itt ez a egy tipikus kommunista fejű Stefan Kovács. Okay, I am happy if you will enjoy it. Tehát ő egy tipikus kommunista feje van az úriembernek, de hát itt mondjuk mindenkinek, ez ebben a játékban tök normális. Szóval az lenne a lényeg, hogy építsünk szénbányát. Na de ehhez viszont meg kell kerülni, hogy hol található szén, és legközelebb itt található szén. Ez azért dicséretes a játék szempontjából, hogy így ideugrott, ahol a legközelebbi szénmező van, mert ő nem tudhatta, hogy én hol kezdem, és nem mondta azt, hogy na hát akkor keresd meg, hogy hol van ez, viszont egyébként, hogyha én itt jól nézem, akkor valahol, és majd mindjárt meg is fogom találni, hogy hol, igen, itt pontosan lehet megtalálni, hogy hol van a szénmező, tehát például egyébként itt is van, ha jól látom, ez is szenet jelentene, de jó, most akkor azt mondta, hogy ide telepítsük, építsünk, tehát mindenek előtt bányát, szénbányát. Szénbányát pedig nem ám akárhová lehet építeni, csak bizony oda, és remélem, hogy újra megtalálja, ahova a játék ezt engedi, tehát ahol van egyáltalán nekünk bármiféle nyersanyagunk is. Azt kérte, hogy legalább oda, ahol 15% van. Itt leszettem, mert már látom, hogy itt 2%. 3, 7, 8, ez az. Itt. Igen. Itt, tehát ahol a pirosból átvált zöldre, oda lehet majd tenni, közben leszakadt az eső, ez már ide is elférne. Mondjuk becélozzuk ezt a 69-es százalékot, és Vulka Nedeni települést ezzel meg is alapítottunk, hiszen akár hogyha egyetlen egy ház, egyetlen egy
ipari létesítmény van, akkor az mindenképpen azzal fog járni, hogy oda település is kerül. Ami azt jelenti, hogy ez lesz Celdánynak, hát ha nem is a legközelebbi szomszédja, de a legközelebbi belföldi szomszédja. És most gyakorlatilag csak meg kell várnunk, hogy ez megépüljön, föl is gyorsítom. Itt lehet látni, hogy milyen nyersanyagokat használnak föl hozzá, hát ezeket ugye most még mind importból szerezzük be, de ez majd változni fog. A következő feladatunk az lenne, hogy először is összekössük majd egy úttal ezt a történetet, sőt, én egyébként erről úgy gondolkodnék, hogy akkor kössük már össze Celdánnyal is, mert hogy úgyis kellenek majd munkások, csak hát persze túlságosan széles a dolog, de majd mindjárt ezen dolgozunk. Igen, meg kell kerülni. Ebben az esetben, hogyha elkezdjük nyomni a jobb egérgombot, RMB, Right Mouse Button, akkor lehet lesimítani a terepet. Akkor szépen ezt össze is lehet kötni. Azt nézem, hogy tudunk itt görbébb utakat, hogy egy kicsit... A középső egérgombot megnyomjátok, akkor lehet így az úttal ügyeskedni. Próbáltam úgy, hogy azért valamennyire természetes legyen. Közben itt kialakult egy új település valami miatt, majd ezt a Rovendima, ezt is majd használni fogjuk. Jó. Következő kérés a játéknak, hogy építsünk egy feldolgozó üzemet. Na most ehhez rögtön síkterep szükséges, illetve mivel is forgatom én ezt? Erre lehet forgatni, de hogyha precízebb forgatást szeretnénk, akkor elforgatjuk így. Közben kifejlesztették a logisztikai központot. Hát most így rakom le, és azt mondja, hogy meg kell nyomni a bal egérgombot ahhoz, hogy ezt le tudjuk rakni. Nem kevésbe kerül, mert 120 000 rubel, közben pedig én itt visszamegyek, mivel hogy kifejlesztették a logisztikai központot, ezért jöhet egy következő, talán mondjuk ez a tűzvédelem, ez jó lesz. Rohamosan csökken a pénzük, de talán még tönkre nem megyünk, meg egy idő után már mindent magunk fogunk csinálni. Ugye ez lenne a végső cél, hogy önellátóak legyünk, és mi kérem tisztelettel nagyon is békések vagyunk, tehát nem fogjuk azt engedni, hogy bárki megtámadjon minket. Legalábbis egyelőre. Feladat az lenne, hogy legalább 100 tonnányi feldolgozott szenet termeljünk. Na de, hát ehhez mi fog kelleni? Hát bizony, ehhez kétféleképpen történhet. Vagy idehozzuk a munkásokat, akik nem biztos, hogy annyira örülnének, hogy annyit kell nekik utazniuk, vagy Vulkanedeni környékén kialakítunk egy újabb falut, egy újabb települést. Úgyhogy most akkor ez is fog történni, hogy kialakítunk egy újabb települést. Egyelőre még csak kevés épület közül lehet választani, már ami a rezidentálokat illeti, de mindez csak azért van, mert hogy ahhoz is ki kell fejleszteni majd egy újabb technológiát. Megpróbálom ide a síkap telepre építeni, és reméljük, hogy ezt ugyanúgy fogja majd értelmezni. Mondjuk legyen ez a épület. Ebből rögtön 2 le lehet rakni, viszont ugye ez nagyon fontos, hogy az, hogy én ide lerakom, és ők majd ide fognak járkálni, dolgozni, az nagyon jó, csak nekik bizony az életfeltételeiket is meg kell teremteni. Itt össze lehet majd ezt kötni, ezt a 2-t,
Itt rögtön jelzi, hogy túl magas a munkanélküliség, és akkor innentől kezdve nézzük, hogy mi az, ami kell nekik. Igen, ha az escape-et megnyomjuk, akkor ki is megy belőle, akkor ezt most már megtanultam. Tehát mi az, ami kelleni fog? Most még úgy szépen el vannak, de ez idővel majd változni fog. 102 ember van munkanélkül, ez majd meg fog változni, mert hogy ide majd be fognak jönni, illetve lehet, hogy akár ide, még azt is el tudom képzelni, hogy még egy fémbányát fölhúzok. Tehát kell nekik élelmiszer is, illetve kell nekik minden egyéb is. Na, akkor pauzáljuk és nézzük. Jó, a munkanélküliség az egy dolog. Ami nekik a legproblémásabb, az az, hogy nem tudnak iskolába menni, tehát akkor föl kell építeni egy iskolát, illetve rögtön egy óvodát is. Egyszer mondjuk ez jöhet, az még jobb is, hogy így kettőszörösen kapcsolódik, és akkor itt vannak a különböző óvodák. Most szerintem inkább a kisebbet kéne építeni, ugye különböző méretűek vannak, tehát van itt, ami a nagyon drága, az 540 kapacitású, van 150, 360, én szerintem ez a 84-es ez elég lesz, ebben majdnem biztos vagyok. Kapcsolódhat ez a kettő. Ami még nekik probléma, hogy nem tudnak ennivalóhoz jutni, ahhoz, hogy ennivalóhoz jussanak, ahhoz pedig nekünk bevásárlóközpont kell. Mindjárt meg is találom. Itt van Food and Shopping. Egy ilyen grocery store, az már jöhet is. Igazából össze lehetne kötni ezzel a conveyor belttel, ráadásul nagyon ragaszkodik is hozzá, hogy összekössem, de nincsen értelme, mert a szénbányából semmit nem fognak oda szállítani, úgyhogy akkor ezt inkább máshová fogom helyezni, mondjuk akár esetleg ide. És akkor így szépen mehet a dolog. Elvileg az iskola az megoldódik, az óvoda is megoldódik, az ennivaló is megoldódik. Egyelőre a templommal azzal nem tudunk itt Vulcanedeniben semmit sem kezdeni. Amivel tudunk majd mit kezdeni, az az, hogy ugye parkolót nem építünk, mert egyelőre még kocsival nem rendelkeznek, tehát lábbusszal fognak mindenhová menni. És itt miért nincsen ember? Ja, azért nincsen, mert itt már elkezdték ezt földolgozni, de kéne ide egy összekötő kapocs. Ez itt, azt hiszem, hogy ez a csillésszállítás lesz. Igen. Itt. Ezt kéne tudni összekötni ezzel. Ugye meglátjuk, hogyan fog ez menni. Azt mondja, must go directly from building A to building B. Igen, ennek abszolút így kell mennie. Na jó, akkor ez így viszont nem lesz annyira jó. Akkor újra tervezés. Következik. Mert hogy így csilléken tudnák ezt majd szállítani. Lehet, hogy akkor építek még egy bányát. Ezért mondtam, hogy csak ilyen tutorialbe oltott kampány, mert hogy itt már nem fogják azt részletesen elmagyarázni, hogy ez hogyan működik, amit egyébként tudtam is, de most totál sikerült rosszul letenni. Nem baj, kijavítjuk a dolgot. Aha, kérem szépen, itt. Tehát itt így rögtön meg is építi ezt a csillésszállításos történetet, vagy még azt nézem, hogy esetleg, hogyha ezt áthelyezem, de ugye áthelyezni azt nem lehet, mert hogy ugye itt az kéne, hogy innét csillén keresztül ezt átszállítsák. Jó, akkor
újratervezés, ilyen pillanatok alatt, pauza, és akkor most megpróbálnám, igen, úgy kéne letenni, hogy ez úgy kapcsolódjon, hogy rögtön a csilléken keresztül el is tudjon jutni. Ehhez ügyeskedni kell, és addig kell próbálkozni vele, amíg nem fog működni. Tehát akkor fosszilis tüzelőanyagok, mert hogyha viszont máshová rakom, akkor viszont nem fog jó kapcsolódni. Hát akkor lehet, hogy mégiscsak ide kell rakni. Próbáljuk meg úgy, hogy ide. Some logistic problems. Jó játékot, köszönöm szépen, köszönöm, hello. Most azt próbálom, hogy hogyan lehetne ezt így összekapcsolni. Na várjunk. Komolyabb feladat, mint én ezt gondoltam. Itt ez a conveyor belt, ez még maradhat. Ezzel eltapsoltunk 72 000 rubelt, és igen, na ez végre! Ez lenne a lényeg, egyébként ezt manuálisan is meg lehet csinálni, csak olyan kicsit szerencsétlen a játék, tehát ez lenne a lényeg, hogy ez a kis drága össze tudjon kapcsolódni. Igen, így. És ez pedig így fog megvalósulni. Ezt már így lehet húzni, és akkor így lesz jó, mert innentől kezdve, amit itt ők megtermelnek, az egy csillén így tud átjutni. Egyébként az élőadás varázsában para, hogy az ember meg tudja oldani, de végül sikerült. Hát viszont egy kicsit sok pénzt eltapsoltak rá az elvtársak, nem baj, történt már, nagyobb probléma is. És akkor most azt kéne még elérni, hogy ők el is tudjanak ide jutni, tehát így mindenképpen be kell kötögetni ezeket, aztán majd meglátjuk, hogy a lábbusz mennyire viszi el őket. Hogy nézzelek, mi az, amit el tudtok érni. Ezt elvileg el tudják érni, még lábbusszal, elvileg, de ha nem, akkor is van még egy ilyen lehetőségünk. Igen, oda már be is mentek, és nagyon jó, még ezt is el tudják. Jó, akkor most már lesz nekünk szenünk, és tessék nézni, hogy megy a szén csilléken, és egyébként egy egészen bonyolult rendszert lehet működni, csak hát ugye nem volt annyira egyszerű ezt megvalósítani, de egy egész bonyolult csillésrendszert lehet létrehozni vele, úgyhogy most akkor ez már rendben lesz. Nézzük meg, hogy nekik még mi a problémájuk, mert nem szeretnénk, hogyha boldogtalanak lennének. 58 állampolgárnak van azzal a problémája, hogy nincsen ruhája. Ahhoz, hogy ruhája legyen, ahhoz pedig szerintem egy ilyen small store-ral ezt el tudjuk engedni egyelőre. Itt látható a kék feliratokon, hogy mi mennyire van. Ami megjelenik kéken, az megközelíthető az állampolgároknak. Tehát, hogy például 253 méter a rágyaloglási távolság, de ezt ugye lehet csökkenteni azzal, hogy például ide beépítünk egy ilyen járdát. És akkor így már jók is leszünk. Természetesen, ami hiányzik nekik, az a kocsma. Ide pedig, mivel már gyártunk ruhát, ezért akár Celdányból már ezt exportálhatjuk is. Méghozzá a Clothes Factory az valahol itt van, és ráadásul ez már meg is telt, úgyhogy akkor csinálunk is neki egy útvonalat. Méghozzá ez úgy volt, igen, create a new line, mint a Citizen Motion-ben, nem Fabric, hanem Celdine Clothing Factory, és pedig ide jöhet. Ez így rendben van. Ha kijelölt
mellette így zölden, akkor ez már egy működő útvonal lesz. Önmagában még az kell, hogy be kell állítani hozzá egy teherautót. Teherautónk pedig szabadon úgy lesz, hogy ha vásárolunk, több mindenből lehet, itt ugye érdemes megnézni, hogy mi mennyit tud. Most vásároljunk egy ilyen mocskos imperialista, egy francia teherautót, és akkor ezt úgy lehet megoldani, hogy fogom, itt van ugye a line, ez pedig, ez az, és akkor így fogom és hozzárendelem, és már indulhatsz is. Nézzük tovább. Szerintem ezeket majd mindjárt be fogja szállítani a teherautó, akkor már jutni fognak majd elegendő ruhához, és akkor ami még nekik fontos, hogy legyen nekik kocsma. Kocsma. Az pedig itt lesz. Több fajtát lehet építeni, akár ilyen alkoholkioszkot is, de nekünk ez teljesen jó lesz most. Közben valahol valami kigyulladt. Hát elvileg van tűzoltóságunk, úgyhogy ezt meg fogják oldani. Itt is van. Mindjárt is fogják oltani. Úgy tűnik, egy kis karácsonyfa tűz keletkezett. Sikeresen eloltották. Milyen jól néz ki ez a körhinta, így este kivilágítva. Nos, és akkor azt nem tudom, észrevettétek-e, hogy leállt a termelés. Azért állt le a termelés, mert hogy megtelt a raktára ennek az épületnek, úgyhogy ilyenkor kell nekünk egy raktárat építeni. Ezt még nem lenne értelme eladni, mert ez még csak egy nagyon feldolgozott, tehát szénből, mint ércből csináltak szenet. Itt vannak a különböző raktárak, ez pedig úgy fog működni, hogy hát azért próbálok olyat, ami annyira nem durva, illetve olyan is kéne, ami a szenet képes tárolni, nem is biztos, hogy raktárban, hanem lehet, hogy valahol máshol kell ezeket majd tárolni. Szerintem akkor az lesz, hogy ha építünk egy ilyen cementgyárat, ami nem olcsó, akkor ez itt így tovább tud menni. Egyszer. Nagyon fontos, hogy úttal be legyen kötve. Az egy másik kérdés, hogy ide el fognak-e tudni jutni az emberek. És még egy úgynevezett gravel is kéne, ami a cementnek az alapja. Tehát akkor ezt is meg kéne valahogy oldani. Itt van, na ezt kerestem, nem is kellett volna ide cementgyár, hanem ezt kerestem. Ez az aggregate storage, ez az, ahova, és ráadásul ez ingyen van, ahova elvileg be tudják pakolni a szenet. De most igazából ezzel nincsen baj, mert már újra pörög a termelés. Könnyen lehet egyébként, hogy az a kérése majd a játéknak, hogy utána építsünk egy cementgyárat is. Egyelőre csak föltöltik, de ide ugye az emberkék nem tudnak kimenni, de azt majd megoldjuk egy busszal, vagy valamivel. Sikerült ezt a 100-as küldetést elérni, és most szerintem az lesz a kérés, hogy exportáljunk is. Ez pedig már azt valószínűsíti, hogy vasutat is építünk. Akkor az lenne az első feladat, hogy építsünk ilyen train loading station-t, vagyis egy olyan épületet, amely be tudja ezeket gyűjteni. És én ezt leginkább így építeném meg, mert hogyha valahogyan a vasutat ki akarjuk húzni, akkor annak nyilvánvalóan hely kell. Egyszer. Be is kell ezt ám kötni. Itt el lehet vezetni szerencsére a csillék alatt ezt.
És akkor most lenne az a feladat, hogy exportáljunk, de előtte ehhez tényleg nagyon részletgazdag a játék, meg kéne építeni a dipót. A dipót pedig, hát én mondjuk úgy építeném, kiindulva akár City Skylines-ból, hogy viszonylag úgy közelebbre, itt ezt nem akarnám ennek a helyét elépíteni, már nagyon meg kell gondolni ám, hogy mit hova, és még ez se biztos, hogy jól építettük, de majd mindjárt kiderül. Közben egyébként már föl is töltődött, és hát az lenne a feladat nagyon egyszerűen, hogy akkor most be kéne izzítani egy járatot e között, illetve a határállomás között. Hol a legközelebbi határállomás? Nekem itt ez az Apotomó, ez szimpatikus. Egyelőre egy vágánnyal építem meg. Az igazság az, hogy ez is egy ilyen hosszas fejlesztés útján ért el a mai formáját, mert hogy az történt, hogy az eredeti játékban, hát még az Early Access-ben még egy ideig a villamosok is csak a vonatsineken járhattak. De most már metrósín is van rajta, és így tovább, ez ide nekünk nem kell. Szóval én egyelőre így kísérletképpen egy vágánnyal lőném ki ezt, és még nem is csak a elektromos, hanem maradjunk a jó öreg dízelnél. Azt hiszem ezt csörgőnek nevezték talán, amelyik az ilyen dízel vonat volt, de mindegyiknek megvan a beceneve a vasutas társadalomban. A Szili azt tudom, hogy az a nagy kék, a V43-as. Még egyébként mindig jobban kapcsolódik, mint a CS-ben. Bár azt hiszem, hogy itt azért majd fogunk ezzel szívni. Kolléganőmmel a héten ismertettem meg a szopóroller kifejezést. Na ez is az lesz, mert hogy itt röhögött rajta, pláne mondjuk a főnök jelenlétében mondtam ez, hogy mi az, ami szopacs, illetve szopóroller, de egyetértett vele, hogy ez a szombati munkavégzés az olyan. Na mindegy, szóval lehet, hogy ez is az lesz majd, de erre föl kell készülni, mert itt majd a mindenfajta lámpákat be kell izzítani, jó? Ezt így megoldjuk. Így. És akkor szépen ez a beton alapzatú vonat ez mehet, és első vasútvonalunk, de még ezzel nem vagyunk készen, mert most akkor még itt ezt be kéne állítani. Csak reménykedek benne, hogy ki fog tudni jönni így is. Úgyhogy egyelőre én nem fogok ide lerakni semmi szemafort, meg semmit, bár egyébként itt le lehetne, de ez majd később, majd ha több vonatunk lesz. Most egyelőre örüljünk neki, hogyha ezt sikerül megoldani. Tehát akkor veszünk vonatot. Vonatot, nyilván nem olyat, ami elektromos, hanem csak olyat, ami dízel, és valami olyat kéne keresni, aminek azért olyan jó masszív van húzó ereje. Van itt nekünk például egy ilyen, de nagyon sok fajta közül lehet választani. Érdekes, hogy akkor még mindig az van. Igen, elég kalandos, hát nem egyszerű, az ember rá megy, de akkor még azt nézem, hogy még mindig az van, hogy itt lehetne megvenni a villamost is, de szerintem már van külön villamosín is. Egy olyat keresek, ami ilyen tehervonat-szerűség. Jó, akkor legyen ez, és akkor hozzá mondjuk 3 darab ilyen kis nyitott kocsi. Ez egyszer. Beállítjuk a vonalat, és így jó. Hát elvileg itt van a vasút. Nézzük csak meg őket. Őkkel mélyket. És ezt még nem tudom kijelölni, ha-hó. Hát elvileg pedig ide is tud menni, meg visszafele is tud menni. Ja, hogy szerintem az lesz, hogy ezt itt is ki kell jelölni.
Más nem tudok. De ezt nem értem, hogy miért ilyen bonyolult. Jó, sikerült. 150 tonna szenet kéne exportálni. Na, be is rakodják. Igen, szépen lassan tellik. Egyébként pont úgy építettem, hogy 3 darab ilyet, szépen lassan itt megtelik a finom szénnel. És akkor utána indul is a sötétben. Most ez 91 tonna, de semmi probléma nincsen. Mert hogy utána majd még jön vissza a maradékért. Na, arra kíváncsi vagyok, hogy mennyi pénzt fogunk belőle kapni. Minden esetre így néz ki nagyon az alapja a vágánynak, a rutin meg az évek. Hát igen, csak ugye az a baj, hogy azt nem értem, hogy oké, hogy én beállítom így a vasutat, de akkor miért nem, akkor a vonalat meg miért kellett külön, vagy a vonalat miért nem kell külön, szóval ez még egy jó kérdés. Nem, nekem egyébként nem is ezzel szokott bajom lenni ott, hogyha a lámpák bekerülnek. A Transport Fever-be azért meg tudtam oldani, de nem mindenhol. Tehát ott már nem feltétlenül látom át, hogy mi a helyzet. És így szépen megyünk is a határállomásra, leadjuk a cuccot. Ennél ez nem fog gyorsabban menni. Igen, 40 kilométerrel tud menni, de jó lesz ez. Nincs annyira messze ez. Most nem akartam olyan nagyon drágát venni, és itt megmutatja, hogy mennyit tett meg. Ez is azért nagyon zseniális. Mondjuk a 3 kilométert, vagy 4 kilométert, azt kissé kevésnek érzem, de mindegy. Ez már a legkevesebb, majd szerintem ezt is úgy is javítják. És azt mondja, hogy 1102 rubel tudunk érte kapni. Hát az nem olyan nagyon sok, de a semminél több. És itt is van a mi kis határállomásunk. Itt szépen kirakodik, jó magyarsággal megmondva, kirakodja a terheket, a szenet, és akkor ez az első forduló, utána pedig egy következő fordulóra majd mindjárt jön is vissza, ahol már 25 tonnányi szén várja. Igen, hát 1100 rubel az nem sok, de abban az esetben, hogyha majd ilyen nagyon feldolgozott termékeket lehet eladni, exportálni, mondjuk így elektronikát, vagy pláne autót, akkor majd jó lesz. Egyébként elég bőséges keretet ad rá a játék, meg a következő küldetés az azt hiszem, hogy talán pont ilyen, hogy már valami profibbat lehet árusítani. Nos, ami problémájuk van, hogy nem tudnak sportolni, ez viszonylag egyszerűen megoldható. Itt vannak a különböző sportlétesítmények, akár lehetne tenisz, futballpálya, különböző lehetőségek vannak, stadiont is lehet egyébként. Most legyen egy ilyen futballpálya, és szerintem ez itt teljesen jó. Innentől kezdve már mennek is, mint a mérgezett tegerek, az elvtársak. Közben a vonat pedig majd lassan visszajön. Hát nagyon lassan, de ez is meg lesz előbb-utóbb. Közben egyébként, igen, a 3 vagon bitcoin, közben egyébként azért mi exportálunk már, mert az előző alkalommal, már itt Szeldányból én egy kicsit előre szaladtam, tehát
az export az már folyik, méghozzá élelmiszert exportálunk külföldre, úgyhogy valami már van, de még nyilván azért ezt lehet majd fejleszteni. Én egyébként most abban gondolkodom, hogy lehet, hogy majd azt lehetne, hogy akár egy villamos vonalat tolni majd, mert hogy Celdány és Vulcanedeni között egy villamos, vagy akár egy trollibusz is jó lehet, de azt hiszem, hogy mind a kettőhöz áram kell, úgyhogy ez majd egy másik kérdés lesz, hogy fog megvalósulni. Viszont mindenképpen azt szeretnék. Jó, ezt itt lerögzítjük, és akkor nézzük tovább. Már el is ment a következő transport. Nem ment el, még itt várja, hogy betöltsék. Most már 150 tonnányi szenet visz, ami 1700, közel 1700 rubelt fog érni. Akkor ez már rendben lesz. Itt még az a problémájuk, amit még meg tudunk oldani. Egyébként viszonylag jól sikerült belőni, mert nagyon kevesen vannak, csak munkanélkül. Összesen 5% a munkanélküliség, de ezzel a celdányi is ott van. Itt összesen egy ember van munkanélkül. Egy ember közveszélyes munkakerülő. Itt most ez egy jó kérdés, hát össze van kötve, elvileg a mentőautó akár ide is ki tud jönni. És egyébként meg van buszunk is, nem túlságosan nagy forgalommal, de lehet, hogy lesz külön, ami majd a közlekedésbe vezet be. Még az a probléma, hogy valami olyan kéne, ami a kultúrát erősíti, a kultúrát pedig nem is az iskolával, hanem vannak itt különböző nem attrakciók, mert ez a turistáknak itt van. Itt lehet vagy mozi, vagy egy amfiteátrum, vagy a kultúraháza. Építsünk amfiteátrumot szerintem. Nem érkezett meg a mentő. Méghozzá ide nem érkezett meg a mentő. De hát elvileg van mentőnk, úgyhogy most az a kérdés, hogy a mentőautó az vajon ki fog-e ide menni, mert elvileg ki kéne, de lehet, hogy van egy akciórádiusza, vagyis hatósugara, mert nekünk itt Celdányban van kórházunk. Méghozzá, itt van, ez a Small Clinic, közben sikerült azért ezt megvalósítanunk. Hát ez elég messze van, akkor kaptok egy új klinikát, most nem tudok mit csinálni, mert előbb-utóbb sajnos úgy is kelleni fog. Nem kórházat, de ilyen pici klinikát, azt egészen biztos. Ez is tök jó, mert egy pont közel van, mondjuk így ide. Mert akkor majd erre tudunk terjeszkedni. Abszolút, ez egyébként abszolút bonyolult, tehát ez baromira nem egy egyszerű, nagyon szép, de tényleg egyébként nagyon sok minden, és erre így rá kell jönni. Annyiban szerintem egy jó dolog a történet, hogy fokozatosan lehet bekapcsolni az egyéb dolgokat. Tehát, hogy fokozatosan lehet, hogy mondjuk ha nem akarsz rendőrséget, vagy nem akarsz bonyolultabb oktatást, akkor is ezzel lehet mit kezdeni. Jó, itt már akkor így mennek, és akkor én még veszek, de szerintem most inkább dollárért vennék. Ha lehetne dollárért mentőautót venni, de nem lehet, akkor vegyünk egy ilyet. Egy ilyen jó lesz. És akkor innentől kezdve, hogyha bárkinek bármi problémája van, akkor ki tud menni a mentő. De az már egy jobb kérdés, hogy mekkora rádiusza. Viszont most már így tudtok befele menni. Egyébként 96% a köztársaságnak az elégedettsége, úgyhogy szerintem az eléggé jó. Jó, nézzünk akkor egy következő küldetést. Magasabb iskolázottság, vagy a vasbányászat. Szerintem toljuk a vasbányászatot Stefánnal, és akkor most meg kéne keresni, hogy hol tudunk vasat
kitermelni, mert az meg egy másik történet, hogy hol lesz majd vasbánya. Mivel az élőadás hevében a nyersanyag térképet, ha volt egyáltalán, nem sikerült megtalálnom, ezért laza 8 perc telt el, mire megtaláltam a vasmezőket. Most ezt látjátok több mint 30-szoros gyorsításban. Na, végre! Ja, Istenem! Na, fájjunk, itt 4%, itt lesz ez. Ó, apám! Lehet, hogy csak én nem találtam meg, de ha nem így van, akkor gondoljatok oda egy káromkodást. Kutya rúgja meg. És ráadásul ez jó messze is van mindentől. Fleckheni, de szerintem egy legalább 10 percig eltartott ez, amíg az ember megtalálta. És akkor gondolom, hogy a feldolgozót is kell építeni, csak azt tudom remélni, hogy jó helyre építettem, majd tuti, hogy ilyen Iron Processing Plant kell mellé, és valahogy úgy, hogy majd össze is legyen kötve persze csillével. Na ez is szerintem még egy jó nehéz dolog lesz, mert ez egy dolog, hogy ezt ide megépítettem, aztán majd látjuk utána, jó, ezt maradjon, és akkor most jönne a feldolgozó üzem. Na ez már valami, csak le kell nyomni, és most sikerült, ez éppen egy kedves barátságos helyen található, és gyanítom ide is minden infrastruktúrát ki kell építeni, közben új jármű típus jelent meg, egy ilyen kis mikrobusz, és ennek többfajta variációja van, tehát akár mentőautó, akár börtön, rabomobil is lehet. Egyébként hát az, hogy fogy, hát végülis az összes szocialista állam el volt adósodva, úgyhogy talán ebből ne csináljunk akkora problémát. Persze azt nem tudom, hogy mi lesz, hogyha nullára fogy le. Most ugye már játszunk, úgy összességében több mint 4 órája az előző Twitch-el együtt. Hát még eddig soha nem értem meg, hogy elfogyott volna. Akkor emberek kell, hogy ide jöjjenek. Megint az lenne a feladat, mint az előbb, hogy 80 darab feldolgozott vasércet termelni. A változatosság kedvéért, akkor nézzük meg, hogy mit lehet. Ezek mind prefabok, csak akkor, hogyha a prefab panel construction-t azt kifejlesztjük. Mondjuk hozzáteszem, hogy nem ártana azért addig az egyetemen valamit kezdeni. Legyenek ezek a konténerek, aztán majd úgy is látjuk. Ez egyébként pénzbe nem kerül, hanem csak munkaerőbe. Jó, telepítsünk akkor ide emberkéket. Most akkor talán lehetne ilyen közepes méretű házakat a változatosság kedvéért. Mind a kettőt el is fogják tudni érni. Ide szembe, jó szocialista módra szembe a gyárral. 15, meg 250 ember, és ide, amennyien beköltöztek, már egy valaki dolgozik itt, jó van, oda már bemásznak, és akkor ugyanazt kell tulajdonképpen eljátszani, mint az előző városban. Ennek egy grocery store, kocsma, az a hogy akkorák a távolságok, hogy nem tudjuk máshogy megoldani. Bekötögetjük, de majd úgy is mondják, hogy mi a problémájuk. Iskola, legkisebb, ők is ide tudnak menni, és viszont akkor ki fogunk találni valamit most már, ami majd segíteni fog abban, hogy ne fogjon ennyire a rubel. Elkezdődött a feldolgozás. Nekem van egy olyan érzésem, hogy ezt is azt akarja majd a játék, hogy exportáljuk. Úgyhogy akkor ide is kelleni fog majd egy ilyen agregált cucc. Most megpróbálom csillével összekötni úgy, hogy nem mindent hagyjám. Ó, akkor meg se építs. Illetve még azon gondolkodom, hogy még hol tudnánk esetleg ezeket tárolni. De most ugye megint leállt a termelés, de elvileg ezt is kéne tudni valahol tárolni. Na várjunk. Itt ugye az a baj
ezzel a conveyor connection-nel, hogy ezt nem lehet csak úgy magától húzni, tehát ezt csak úgy tudod húzni, hogyha rendesen A-ból B-be megy, vagy magától megépíti. Itt flat railway, hát akkor viszont valamit kell alkotnunk, mert ez így nem lesz jó. Elvileg ugyanígy tud működni, mondjuk egy City Skylines-ba. Gyakorlatilag mindjárt meglátjuk. Itt is akartam én, igen. Igen, ezt az aggregate loadingot, de ne a legdrágábbat. Ó, van ilyen pici is. Na, ez már jobban tetszik. És ez el is férne ide. És nagyon sokféle van egyébként, tehát így, ami így működhet. De igazából egyébként van ilyen truck is, amivel meg teherautókkal lehet ugyanezt eljátszani. Az nem is akkora nagy baj lenne. Próbáljuk meg ezt így. És most akkor figyelek rá, hogy truck aggregate loading. Hát ha YouTube csatornámat nézted, akkor ott minden, ugyanígy Andrew City Life néven lehet megtalálni, akkor ott minden hétfőn van City Skylines 2 videó is. Tehát van ilyen small aggregate storage, ezt összekötjük, de ugye ezt elvileg föl is lehet emelni. Gyakorlatilag azt mindjárt megnézem, hogy hogyan. Hát itt az E-t meg a Q-t mondja, de ez nem feltétlenül csak a bridge-re vonatkozik, de mindjárt megpróbáljuk. Ez itt nem lesz jó, akkor így egyszer, és akkor most. És akkor most elvileg vissza lehetne építeni, ha elférne alatta. Itt nem fog elférni alatta, viszont azt meg tudjuk csinálni, hogy kimélyítjük alatta a helyet. Az elvileg egy működőképes dolog lehet. Az a lényeg, hogy legalább már megindult a termelés. Az biztos, hogy gyertek ide, és majd valahogyan. Aha, na értem, azért nem lehet ezt itt megcsinálni, mert ez innét így nem látszott, de ez itt szépen ferdén megy fölfele, hegynek föl. Jó, viszont ez 870 tonnát képes tárolni, azzal azért egy ideig el leszünk. Oké, akkor nézzük úgy, hogy hát ha sikerül itt kicsit leszedni a terepet, vagy akár még ezzel is, hogy tudjak itt közben építeni valamit, de nem engedi. Jó, legalább egy ilyen footpath-et még azt se engedsz. De, az is valami. Ha már nincs olyan meleg, de én már megizzadtam. Jó, mi a problémátok? Jó, nem tudtok ruhához jutni, a szokásos, akkor azt is megoldjuk. Shopping, small store. Igen, az a legegyszerűbb, a shopping centert nem fogok építeni. Jó, sikerült a 80 tonnát előállítani, és akkor ez ennyi is volt. Kösz. Na jó, nézzük ezt a következőt akkor. Az áruk azok már elvileg azért egy profibb történet lenne. Azt kéri, hogy építsünk legalább egy közepes méretű elosztó központot. Ez a szegény Fleckhenny, ez annyira távol van mindentől is. Hát máshogy nem lehetett megoldani, viszont azért bekötöm, ha már egyszer. Közepes, nagyságú disztribúciós központ, logisztikai központ. Úgy látom, hogy nem kapcsolódik semmihez se. Én talán ide egy kicsit a prérire helyezném el. Ezt egyszer. Ez megépül, és akkor ez arra lesz jó, hogy a különböző javakat, mint élelmiszer, ruha és alkohol, ezeket el tudjuk osztani. És ehhez pedig be kéne állítani pár
shopot és pubot. Én egyébként most azt fogom csinálni, hogy mivel már ez a Celdány kiszolgált, hát nem a legjobb ötlet, de én ide Fleckhennybe fogom ezt beállítani. Tehát akkor egy new connection. Ja, és ő azt kéri, hogy mindegyikbe? Az szép. Akkor legyen mindegyikbe, mert ő azt akarja, hogy mindenhova osszuk el. Akkor ez azért jó, mert akkor ez így könnyebben fog működni. Te mi vagy itt? Small store, igen. Te vagy a 4-es. És akkor az lenne a lényeg, hogy itt fogják kirakodni, és a gyáraimban pedig berakodni. Jó, először akkor vegyük végig a sapokat, és akkor ez azért lesz jó, ezt se tudtam, hogy így van, hogy így innentől kezdve, ha van egy disztribúciós központod, akkor tudsz önellátó lenni. Igen, ez egy fűszeres, és ilyen szépen lassan jön fölfele. 5, 6, 7, 8, ez már megvan. Ennek szükség lenne ezért connectionre, de ez azt hiszem, hogy óvoda, úgyhogy ez nem is érdekes. És akkor még itt nagyon távol, Fleckhennyben, és van ez a Vulcan Edeni. 11-et kell hozzáadni. Mind a 11 kocsmát, illetve grocery store. De hát az hogy 11 gyerekek? De ennél többet nem találok, hogy lehet, hogy itt Celdányban van sok. Ami zölden jelenik meg, az jó lehet. Igen, ja, igen, itt még van egy shopping center. Meg még egy kocsma. Igen, mert Celdány az nagyobb város, ott több kocsma hivatal van. Igen, ezek már a gyárak. Majd ezek is fontosak lesznek. Ez is valami. Ó, itt 2 shopping center van. Nem vagyunk pazarlóak. Itt lenne ez az ukrán típusú bisztró, csak ennek meg nincsen kapcsolata az úttal. Csak itt lehetne. Hú, na ez így csúnya. Hát akkor gyerekek, itt költözni fogtok. Tetszik vagy sem. Aha! És nem is lehet őket elköltöztetni. Ilyen rendes ez a szocializmus. Hát gyerekek, Ceausescu annó a fél Bukarestet leromboltatta. Mi van itt? Nem lehet őket egyszerre kiköltöztetni, csak úgy, hogyha új helyre költöztetem. Hát milyen populáris ez a játék, milyen nem is populáris, empatikus. Milyen empatikus ez a játék. Hát ebből azért a diktátorok nem csináltak problémát, le kell rombolni egy fél települést. Na jó, akkor költöztessük őket, ez ilyen medium residentál volt, valahova máshová, és akkor már legyen ugyanaz, ez a kicsit régiesebb, fölépítjük, mert különben az életben nem csináljuk meg ezt a küldetést, és ide lehet őket átrakni, és mert többi meg mind megtelt, akkor kell még egyet építeni, mert még 64-et kell átköltöztetni, és csak akkor lehet lerombolni. Hát hihetetlenek. És még mindig 2 ott lakik. Tudod mit? Nagyon kitolok veletek. Költözzetek el, ahova akartok. Jó messzire. És akkor nem is engedem meg, hogy ide költözzenek. Fú, de megérdemelnétek, hogy ide a prérire kivágjalak titeket. És akkor ezt úgy lehet megoldani, hogyha nem akarjuk, hogy oda költözzön valaki ide a buszállomásra, hogy nem engedem meg, hogy ide beköltözzön, és akkor azt mondom, hogy itt már csak 4 van, és költözzél át ide, és akkor most tudjuk lerombolni. This game is never boring. És akkor még egyszer, meg még egyszer, és most, mondom most,
Így. Nem családbarát tartalom. Na, és na, csak sikerült, Istenem. Jól van. Nem, az nekem azért egy ilyen alapelvem, hogy hát ugye egyrésztről, hogy miután azért a szakmámat tekintve tanár vagyok, ezért így, hogy azért viselkedni kell a Twitch-en is, hogyha azért tanítványok meglátják, akkor azért ne az legyen, hogy. De egyébként is pont azért kezdtem el ezt az egészet, mert volt egy ilyen Espresso Tycoon-os játék, és akkor hát körülbelül egy mondatban ilyen 3 káromkodást nyomott le az űrge, mielőtt elkezdte, és mondom, hogy hát azért ez valahol szörnyű, hogy idáig jutottunk, hogy nem lehet ezt normálisan csinálni, és akkor így eldöntöttem, hogy nem, hogy a lehető legkevesebbet próbálom káromkodni. Nálunk a családban amúgy is nevelőapám volt az, aki nagyon utálta a csúnya beszédet. 10 évben egyszer beszélt csúnyán, de akkor annak ott súlya volt. Tehát az, ha ő már csúnyán beszélt, akkor égföld összeszakadt. Na, hova tettem a disztribúciós központot? Ilyenkor ezt úgy lehet megkeresni, hogy itt van, igen, list of buildings, és akkor azt mondjuk, hogy disztribúciós központ Celdányban, egyébként igen, az legtöbb az Celdányban lesz. Hova? Itt van. Medium Distribution Office, de most már meg fogom akkor keresni, tehát Vulcan Edenibe tettem le, hogy akkor ez hol is van, mert ennek viszont akkor meg kell, hogy legyen. Tehát itt voltam, és akkor itt a list of building, és a nevet nem találtam jól, vagy nem kerestem jól, tehát nem 1000 méterre, hanem entire map, és akkor itt van medium distribution office, és így lehet rá menni. Tehát akkor így meg lehet keresni, és akkor folytassuk a beizzítását ezeknek az épületeknek. Itt van most már az ukrán bistró, nagy nehezen, az már 9. Csak kicsit késleltetve jelenik meg a 9-es. Jó, és akkor a source buildingek is jöhetnek. Itt volt valahol még egy alkohol kioszk, arra emlékszem. Na, ez például nagyon jó lenne, hogyha ilyen színesen megjelenne, hogy mit kell most. Itt az alkohol kioszk, az 10. És akkor még egy van valahol, amit meg kéne találni. Jó, akkor kezdjük először a többivel. Most jobb ötletem nincsen. Itt van a Celdine Food Factory, ezt tuti, hogy hozzá kell adni. És itt viszont én úgy tudom, hogy itt már majd be fog majd tankolni. Na ez egy érdekes dolog, hogy itt miért unload, mert hogy egyébként úgy kéne, ez a fabric, ez a clothing factory, de itt igen, itt load, és itt sem unload, hanem load. Jó, oké. És már csak azt az egy shopot kéne megkeresni, ami valahol itt lesz. Többi, ez a kocsma. Hát hol vagy te? Na jó, akkor most jön az, hogy itt részletesen megnézzük. Áhá! Ja, a jó öreg hiba megint. Ugye a grocery store-nak nincsen kapcsolata az úttal, és ezért nem találtam meg, és ezért nem tudtam hozzáadni. Akkor most már kiköszöröljük ezt a csorbát valahogyan. Így. 1, 2, 3, és akkor most lesz jó. Térre imára.
most lesz jó. És igen, megvan mind a 11, jó. És akkor most már csak az kell, ahol alkoholt gyártunk, az viszont Celdányban van, a likörgyár, vagy Alcohol Factory, méghozzá itt ez a lepárló. Igen, ezt is hozzáadjuk. Tehát akkor az a lényeg, hogy a különböző gyárlakban, lepárlóüzemekben, mindenfajta, ahol termelnek valamilyen dolgot, ott föltöltekeznek, és akkor ezeket a sapokban leadják, és még ehhez akkor kell vennünk 2 darab autót, de ez már a kevesebbik része. 2 autó, olyan kell, ami mindent tud, tehát nyilván nem ilyet, mert ez ugye csak cementet meg alumíniumot tud, tehát olyan kell, amit tud ennivalót, ruhát, illetve piát is szállítani. Ezek egyébként pont, ezek a csehszlovákok pont olyanok. Egyébként most lehet látni, hogyha nem építkezünk, akkor annyira nem gyorsan fog fogyni a rubel. És akkor most még az lenne a feladat, hogy mivel most már önellátóak vagyunk, akkor ezért pedig 50 napon keresztül kéne ezt elérni, hogy ne importáljunk semmit. Sajnos azonban ez nem ment olyan egyszerűen, mint én azt gondoltam. Hiába állítottam be az autókat, hiába jelöltem ki az üzemeket, a játék folyamatosan hiba üzenetet küldött, pontosabban azt küldtek ki, hogy még mindig automata vásárláson vannak ezek az üzletek, ennek következtében egy centit sem haladtunk előre ebből az 50 napból, ami a Twitchből körülbelül egy 20 percet vett el, de köszönöm szépen, akik ilyen türelmesek voltak, és ezt végignézték. A YouTube-osokat most már nem örvendeztetném meg ezzel, úgyhogy csak felgyorsítva mutatom, hogy mi az, amit sikerült itt összeszenvedni, viszont ígérem, hogy folytatjuk majd ezt a sorozatot, és addigra tüzetesen utána nézek, hogy hogyan lehet a disztribúciót megoldani, és akkor remélhetőleg a harmadik részben már mindent meg fogunk tudni csinálni, amit itt küldetésként ad a játék. Én azért is hagytam benne igazából ezeket a hibákat, hogy lássátok, hogy milyen buktatók vannak, és hogy ti ne kövessétek el, vagy hogy majd tudtok belőle tanulni, hogy melyek azok, amikre mindenképpen oda kell figyelni a játék során. Az látszik, hogy annak ellenére, hogy majdnem 30 órán van a játékban, még mindig vannak benne meglepetések, viszont mindenképpen meg akarom majd oldani ezeket a problémákat úgy, hogy ebből a sorozatból majd számíthattok a közeljövőben a harmadik részre. Köszönöm szépen a figyelmet, és akkor találkozunk jövő héten. Sziasztok!